Tisztelt emlékezők, jelenért és jövőért dolgozók! 1848-ra emlékezve az egyik gyakran idézett gondolat Széchenyi István mondata: tiszteld a múltat, hogy érthesd a jelent, és munkálkodhass a jövőt. És valóban, hatalmas tisztelet jár azoknak, akik 1848-49-ben kiálltak olyan eszmék mellett, amelyeket ma is igaznak, sőt, mérvadónak tartunk. Kiálltak a szabadság, az önrendelkezés és a testvériség örök értékeiért. Minden ünnep, a ceremónia és a tisztelgés mellett egyfajta szembenézés is. Szembenézés azzal, hogy mi magunk, a környezetünk, az országunk mennyire felel meg azoknak a nemes eszméknek, amelyekért elődeink komoly áldozatokat hoztak. Mindenkinek fel kell tennie a kérdést, hogyan áll ma Magyarországon a szabadság ügye? Hogyan áll ma Magyarországon a testvériség ügye? Ezekre a kérdésekre a válasz nem megnyugtató. Gyakran azt látjuk, hogy az országunk végzetesen ketté szakadt. Van egy szűk, hatalomközeli elit, akinek bár mindene megvan, még többet akar, ezért másoktól is elvesz. És vannak milliók, akik nem találkoznak sem a szabadság lehetőségeivel, sem a testvériségből következő szolidaritással. Vajon mit szólnának ehhez a közteherviselést követelő 48-as forradalmárok, akik pont a társadalmi különbségek csökkentését követelték? Tiszteld a múltat, hogy érthesd a jelent, mondta Széchenyi. Ha a múltat és a jelent összevetjük, nem kerülheti el a figyelmünket az sem, hogy a szomszédunkban éppen háború folyik. Nem kerülheti el a figyelmünket az, hogy 1849. júniusában Moszkva Ferenc József császár hívására közel 200 ezer orosz katonát zúdított hazánkra, hogy osztrák szövetségeseikkel összefogva együttesen győzzék le a szabadságukért küzdő magyarokat. Most 174 évvel később Moszkva Vlagyimir Putyin vezetésével több százezer orosz katonát zúdított Ukrajnára, hogy legyőzzék a szabadságukért küzdő ukrán embereket. Emlékezzünk, mit is mondott Vasvári Pál 1848 kapcsán. Nincs az az ember, nincs az a hatalom, ki a néptől a szabad földet elvegye. Ez az alapja a honszabadságnak. Tisztelt emlékezők, az ünnep őszinte szembenézés nélkül üres ceremónia csupán. Nem lehet elmenni azon bántó kettős mérce mellett, hogy miközben kormányunk felhangon ünnepli 48-49 szabadságharcát, addig szomszédaink esetében több mint egy éve épp a moszkvai diktátorokat támogatva két kulacsos álláspontot képvisel az ukránok szabadságharcát illetően. Mindezzel szembe menve Európával, szembe menve a demokratikus értékeinkkel, szembe menve a nyugathoz tartozás régi követelésével, vagyis mindazzal, amiért elődeink 1848-49-ben küzdöttek, ami miatt a forradalom és a szabadságharc hősei az életüket adták. Ez a viselkedés méltatlan a hazánkhoz, méltatlan a magyarok szabadság szeretetéhez. Az 1848-as magyar forradalomra emlékezve nekünk, valódi szabadságszeretőknek újra és nyíltan ki kell mondanunk, hogy támogatjuk ukrán szomszédainkat az orosz agresszióval és Vlagyimir Putyin véres háborújával szemben. Tiszteld a múltat, hogy érthesd a jelent és munkálkodhass a jövő, mondta Széchenyi. Mi, mint egy zöld közösség tagjai egy egészen más jövőben hiszünk, és egy egészen más jövőn munkálkodunk, mint azok, akik a háborús agresszor cinkosai, akik csak a legvagyonosabbakat támogatják, akik elnyomják a pedagógusainkat, megfélemlítik az orvosainkat, és akik a saját hasznuk érdekében tönkreteszik a környezetüket. 1848-ban úgy mondták, testvériség, a mai zöld világében úgy mondjuk egymásra utaltság és kölcsönös tisztelet. Hiszen ezt tanuljuk a természettől, a környezetünktől is. Azt tanuljuk, hogy egy olyan összetett rendszerben élünk, amelyben minden rész
értékes és nélkülözhetetlen. Egy társadalomban ez azt jelenti, hogy ha nem bánunk méltányosan és igazságosan egymással és a környezetünkkel is, akkor az egész rendszer összeomlik. A 48-as forradalom egyenlőséget és testvériséget követelt, mert ők, ahogy Cecz János, a honvédő haderő legfiatalabb tábornoka is, felismerték a modern demokrácia alapját. Azt, hogy egy boldog, erős és virágzó társadalom nem mindenható urakból és a robotoló szolgákból áll, hanem olyan egyenlő polgárokból, akik mind hovatartozástól, politikai meggyőződéstől függetlenül megkapják a lehetőséget az érvényesülésre. Mi egy olyan jövőben hiszünk, ahol a hatalom nem árusítja ki a termőföldjeinket, az ivóvízkészleteinket külföldi érdekeknek, nem engedi, hogy tönkretegyék gyerekeink jövőjét, hanem ahol az emberekkel együtt védjük és óvjuk természeti kincseinket, hogy unokáink egy élhető országot örököljenek utána. Mert csak így várhat szabadság következő generációkra. Végül mi egy olyan Európában hiszünk, ahol béke van, és a békéért dolgozunk. Ahol nem billegünk kelet és nyugat, diktatúra és demokrácia között, hanem beteljesítve a 48-as forradalmárok álmát, itt Európa közepén is büszkén kimondjuk, hogy nem a kelet vazallusai, hanem a nyugati demokráciák egyenlő partnerei vagyunk. 1848-ban ezért küzdöttek hőseink. Ma is ezért jár nekik fejhajtás és tisztelet. Köszönjük nekik!